Sziasztok, én Matyi vagyok, és ez pedig egy újabb videó. Igaz, hogy ez az első ugyanatja még videó, és így van már Jikan 2004 és Giga. Sziasztok, kedves Matyuska nézői, én vagyok, Likon 2004, és remélem, hogy tetszeni fog az a videó, mert nagyon sokat fogok vele dolgozni, így nagyon sok erőfeszítés fog beszorultam. Matyus, beszorultam. Ha már szorultál be, hát itt állsz, te hékálsz. Matyus, megint beszorultam. Itt állsz, te hékálsz. Itt állsz. Ti 9 évesek, én már 10 éves vagyok, tehát sokkal többet tettem. Építek egy olyan dolgot, ami nekem a két lábam között van. Bocsi, én is elkezdem venni. Oké? Én van a két Na, De miért nem sziasztok, én Giga FPS-sel? vagyok. De, Ebben a videóban Várjatok, mesteremtézni fogunk. Oké. És így van velem Likon 2004 Beszorultam. és Matyus Beszorultam. 2000. Hihetetlen. Na, szóval ezt így jól megbeszéltük. Igen. Akkor Nem, én itt feketézek jagolja, meg minden, de ne tessék félreérteni. Ja. Hallottam, hogy a YouTube-ot nénik is szokták használni. És én úgy gondolom, hogy nem szeretném őket tegezni. Jaj, adjátok haját, mindjárt meghajok. A billentyűzetem felé tettem a mikrofont, mert hallottam, hogy az így menő általában. Hát általában azt mondták, hogy az általában az a mindiget jelenti. Mondjatok valamit, srácok. Adj kaját, mennyi pénzem van? Ez az igaz. De én még többet tudok, mert ő még csak 9 éves, én meg már 10 éves vagyok, és emiatt én már figyeljetek, én már olyat is tudok, hogy az anyukám segítsége nélkül kitöröm a popsimat. De... Hát, te eléggé le vagy maradva, mert nekem, hát anya nélkül tudok kakaót csinálni reggelente, de anya nem mindig engedi, hogy kakaót igyak, mert túl sok benne a koffein. Hát ugye... Mi az koffein? Tessék! Mi az a koffein? Az, Mi az a ami koffein? valami fejéshez van kapcsolódva. Nem tudok, éhezem. Adj kaját. Adj. Vagyok rád neked. Most elküldtem azt, hogy kaki. Vicces vagyok? Zsédav! Beírom, hogy itt van Zsédav, és mindenki Zsédav. Elküldtem azt, hogy Pisi, vicces vagyok. Óhó, nagyon jó vagy, én nem megyem. Nem, anya, nem kérek enni. Tényleg. Nem vagyok éhes. Igen, nadrágot sem akarok felvenni. Köszi. Azt írja, hogy 1 másodperc múlva fogok teleportolni. Ugye gyerekek, halt a billentyűzetem. Most nem tudom, hogy hallatszik-e, vagy nyomkodom. Nem hallatjuk, szerintem tökéletes. Köszönöm. Jó, köszi. Halljátok? Köszi. Jó vagy. Nagyon menő. Nagy gyerek. És tudod, ki fogod vágni a videóból, mert én most el fogom mondani, hogy mi a jelszavam. Írni azt, hogy Várjatok, én nem tudom, hogy várjatok, nem tudom. Jó. Hogyan kell vágni? Figyelj már rám! Igen. Ugye ezt a részt most itt ki fogod videóból, mert most Hogy kell vágni? Figyeljetek, majd vagy hallottam, hogy az hunger az azt jelenti angolul, hogy evegedő. Evek, valami ilyet, akkor evekedő, James-ezünk, vagy nem tudom. Hát, James MC Poyton azt mondja, hogy hunger, James általában, akkor biztos ez a neve. Akkor menjünk már, menjünk Hunger Games-re, az jó lesz.
Jó, csak nekem 7 FPS-jel nem tudok. Léci, menjünk Hunger Games-ezni. Jó. Én átlépek. Jó, megyek. Hát ugye kedves nézőim láthatják, hogy én Hova? Mester Minecraftot használok, Én is. és azt használok. Gyertek a 30-as szerverre. Várjatok, én csak 10. Gyertek! Már itt vagyok benn. Várjatok, én csak 10. Légballon. Hé. Ott egy német. Ott egy magyar. Magyar. Én csak 10-ig Magyar. tudok elszámolni, szóval még nem tudom, hogy mi Ott az meg- a 30. ott meg nyalóka színű. Gyertek! Gyertek a Várjatok. 30-as szerverre. Itt vagyok, csak nem tudok elszámolni 30-ig, csak... Te butús! Elszámolni 3-ig tudál? Nem? Vagy nem tudálták meg ezt a matekon? Nem tudom. Nekünk jó. Várjatok, itt vagyok. Pillanat, anya mondta, hogy 5 perc múlva jöjjek le. Hogyan? Anya, ne! Nem akarok! A barátaimmal skype-olok és videót csinálok. Videót De csináljuk. anya, ne tilts el! Jó, lejövök, csak ne tilts el! Ne tilts el! Ne! Kétor, ne! Matyuska, figyelj már rám egy picit. Ugye tegnap kérdezted, hogy mi a jelszavam, én erre most elmondom, hogy James 1, 2, 3, 4, 5, 6, de ezt ugye kivágod a videóban, mert nem akarom, hogy be tudjanak énekelni az én fiókomba. Oké? Gyerekek, Hogy kell gyertek rágni? már! Hogy Én kell- tényleg itt vagyok, most viccen Hogy- kívül, nevetségen kívül, mert Hogy- én nagyon vicces szoktam lenni. Hogy kell rágni? Azt is a bandikamon? Ja Gyertek! nem, jaj nem is bandikamot használok, Gyerekek, botos vagyok. gyertek már Hunger Games-re! Én itt vagyok. Gyere a Hunger Games 3-ja. Jó, Jó. ott vagy! Ez véres! Anya el fog tilt. De anya, nem véres, ez csak cukor, azt hiszem. Jó. Gyertek! Apu, tessék, Hoppá, gyere nem már! működik. Nem Gyertek jártok. a másik Hunger Games-re menjünk. A Hogyan Hunger lehet Games visszamenni? 2-re. Hogyan lehet visszamenni? Mi ez? Nem tudom. Beírom, hogy per span. Melyikre Nem jó. mentünk, én butyus? Hogy kell írni azt, hogy span? Szerintem, tudja, S, Z, és még azt hiszem A, és N. Ugyanott vagyok. Akkor per hard. Nem jó. Hát úgy kell írni, hogy hub. Megyünk, Matyus. Melyik Hunger Games? Menjünk a 2-esre. Én itt vagyok a Jó, 2-esre. Gyertek a kekesre. Jó? Gyertek. Én Gyertek, már nekünk tényleg jó. lépek. Na, szerintem csináljunk ilyen videót. Csináljunk